Aggódik értékes eszközei biztonsága miatt? Szeretném mindig tudni, hogy hol vannak. Bemutatjuk a Tectelix Torkot, a legfejlettebb nyomkövető eszközt, amelynek segítségével mindig pontosan tudhatja, hol vannak értékei. Legyen szó raktárkészlet nyomkövetéséről, szállítmányok ellenőrzéséről, vagy építőipari gépek védelméről, a Stork minden helyzetben megbízható megoldást nyújt. A Stork valós idejű nyomkövetést, LoRaWAN kapcsolatot és akár 5 évig tartó elem élettartamot kínál. Könnyedén beállíthat geofencing zónákat és azonnali riasztásokat kaphat, ha eszközei elhagyják azokat. Vagy értesülhet róla, ha megérkeznek a kívánt pozícióra. Segítségével hatékonyabbá teheti vállalkozását, csökkentheti a költségeket és növelheti a biztonságot. Látogasson el weboldalunkra és tudjon meg többet!